Sziasztok, én Dave vagyok, ez lenne az első videónk az Armába, mármint a Daisy-be. Ugye, ez egy módja az Armának. Hát tudom, hogy már kijött a standalone meg az Daisy az Arma 3-ra. De ez még mindig egy klasszikus. Mivel hát pár napja meghaltam, ezért ezt jó alkalomnak találtam arra, hogy elkezdjem az első videómat a partról, és majd fokozatosan haladunk a többi videóval felfelé. Remélhetőleg nem halok meg. Én annyit tudok most, hogy vagy Elektróba, vagy Csernóba fogok eljutni, szerintem inkább Elektróba. Majd fogok külön videót csinálni arról, hogy hogyan kell túlélni a Daisy-be, de hát lényegében a legegyszerűbb dolog, hogyha belegondoltok. Hát igen, hát lényegében nekem van egy klánom, amiben most nincs fenn senki. Lényegében akivel videózni tudnék, de hát így is, egyedül is jó videózni. Ha valaki szeretne majd csatlakozni netán az MH-hoz, vagyis a magyar hardcore-osokhoz, akkor nyugodtan írjon a videóhoz, vagy küldjön e-mailt, vagy lényegében bármit, csak jelezze. És hogyha valaki még akarna, vagy tud szervert csinálni Daisy-re, Daisy appokra, mert ugyanis ez appok, ezt elfelejtettem mondani, akkor az szóljon nekem, mert én sokszor próbálkoztam Daisy-jel, de nem sikerült. Mindig valami hibája volt. Ó, ez viszont egy jó kezdés. Csak az biztos, hogy nem fog működni, mert látom, hogy hiányzik róla a kerék az a kocsi. De attól még mindig egy jó kezdésnek számít. Még ki tudja, lehet működik is, mert két kereket látok rajta. Ha a másik oldalt is megvannak a kerekei, akkor megkockáztatom, hogy elmegyek vele egy darabra. Hogyha beindul. Igen, 3 kereke megvan. Jó, megvan az összes kereke, elméletileg ennek mennie kell. Ó, viszonylag jó állapotban van ahhoz képest. Ez itt egy nagyon jó kezdés. Természetesen, hát nem szoktak ilyen jó kezdésém lenni. Ennek nagyon is örülök, mert ugyanis pár napja nem meghaltam, hanem az adminisztrátor elvette a cuccom, mert combat loggoltam véletlenül, mert ledobott a szerver, magas volt a pingje. És ennek azért nem örültem, mert hero skinem volt, egyébként bandita vagyok, most nem tudom miért vagyok sima túlélő, de egyébként bandita voltam csak hero skinbe, mert találtam egy olyan ruhát. Meg a legjobb fegyvereim voltak, egy csomó kocsim, és véletlenül ledobott a szerver, pont combatba, és ezért az adminisztrátor elvette a cuccaim. Ezt a kocsit még nem is láttam soha belülről. Hát elég béna ilyen. Viszont ennek a kocsinak van egy rossz tulajdonsága, hogyha egyet ütközök, akkor meg is halok, mert felrobbanok vele. Viszont a tűzoltóságokon meg kell állnom, hogy szerezzek valami fegyvert és tudjak valami kocsit venni magamnak, meg cuccot. Hogyha tetszett a videó, akkor majd hogyha tetszeni fog a többi része is a videónak, akkor nyugodtan majd kommenteljétek, vagy iratkozzatok fel a csatornánkra, mert hogyha tetszik és több nézőnk is lenne, akkor több videót csinálnánk általánosan, nem csak Daisy-ről, hanem lényegében bármelyik játékról, ami érdekelne titeket. Most viszont
viszont várni kell, mert nincs olyan jó FPS-em, hogy azonnal legyen a loot. Viszont zombik vannak, úgyhogy nem értem. Igen, hát még nincs loot. De van. Ez jó. Viszont nem tudom, mire megyek ilyenkor. Egyébként nem tudom, mi az értelme a füstgránátnak. Remélem fent is lesz valami értelmes. Hát igen, ennek nem volt túl sok értelme megállni, de igen, most mivel még itt vagyunk a parton, fogok mutatni egy trükköt a Daisyhez, mindenkinek. Ez egy személy, hát nem egy személyes, ezt is YouTube-ról néztem le, de ez egy nagyon jó trükk arra, hogy bekempeljetek valamit. Lényegében egy sátros helynek tökéletes. És jó, nagyon nem tudom, minek mentem neki, de biztos. Ez egy nagyon jó hely arra, hogy sátrozzatok. Vagy lényegében, hát bázis nem ajánlok, mert még nem próbáltam víz alatt építkezni, de ez egy nagyon jó hely annak. Mert ez az alap Daisy-be volt, ez a bug, és ez itt is megvan. Úgy figyeltem meg, és ott viszont van valami előttem. Hopp, most véletlenül dudáltam egyet. Ott egy túlélő. Na húzzunk el innen. Rájöttem én, miért nincs itt loot. Itt akkor most nem állok meg, mert félek, hogy kinyíroz a gyerek, bár simán le tudnám szedni még Makarov M9SD-ben, mert Makarovval már kilőttem volna. Meg tudom, hogy egyesek azt hiszik, hogy a Makarov az egy nagyon rossz fegyver. Jó, elismerem, tényleg az már keveset sebez. De a headshot az mindenből halálos. Ami még érdekesség a Daisy apokkal kapcsolatban az, hogy ugye a normál Daisy-be kivették az AS50-est a játékból sajnos. Jó, megértem, hogy vannak előnyei, hogy kivették, mert ugye halálos fegyver volt lényegében bárki kezében, de azért hátránya is vannak. A Daisy apokba viszont berakták a KSV-kat, ami sokkal, hát nem sokkal, de többet sebez, mint a AS50. De nem olyan pontos, meg nem olyan nagy hatótávolság. Na, most érkeztünk el ahhoz a ponthoz, amit be akarok nektek mutatni. Ez egy klasszikus, ugye itt egy gát, és ott egy másik épület a túlparton. Viszont, hogyha én a gát előtt megyek le itt a vízbe, akkor annyit fogok látni, hogy itt a víz alatt van egy ilyen hely. Egy ilyen szép nagy hely, és ide lényegében felállíthatok széftől kezdve sátrig, bármit. És ez minden Csermerus szerveren elérhető. És nem ismerik sokan. Én majd itt próbálok mindent mondjuk dokumentálni, ilyen érdekes dolgokat a Daisy-be, de jó, nem olyan érdekes dolog, de akinek például nagyon sok cucca van és sátrat akar verni valahol, akkor én azt javaslom, hogy ne az erdő közepén tegye meg például egy hegynél vagy valami, mert azért az elég feltűnő, hogy ott kempel valaki sátrakkal a hegyen. Jó, nem feltűnő annyira, de lehet látni jobban, mint a víz alatt, mert a víz alatt senki nem keresni. Ugye ott is egy gát, annál is meg lehet csinálni. Hát nem minden gátnál, de annál például igen. Mert amikor tegnap előtt meghaltam, ugye, akkor pont ezt akartam megcsinálni, hogy lekempelek ide a víz alá, de nem sikerült, mert elvették az utcaim.
Viszont nem tudom, hogy a videón majd lehet ezt látni, ezeket a laggokat, amiket én itt véletlenül csinálok, mert veszem a videót, de remélem, hogy nem lehet lesz látni, mert eléggé aggasztóak. Én úgy látom, hogy eléggé ronda kis szakadások, de szerintem nem lehet lesz látni. Majd a későbbiekben fogok csinálni videót a standalone-ról, hogyha meg lesz nekem. És abban biztosak lehetnek, hogy meg lesz. Azt remélem nem lehet látni, amit éppen most csinálok, mert ez abszolút olyan lag, hogy az nem igaz. Most az lesz a tervem, hogy felélek Stariba, eladom ezt a kocsit. Hopp. Aztán lehetőleg majd eladom a fegyvert, amit majd ott találok a sátrakból, hogyha van. De hogyha nincs, akkor veszek valami egy goldos kocsit. Tudom, hogy olyan nincs, vagy egy biciklit, vagy egy olcsó motort, vagy valami. Mert egy goldot lényegében össze lehet szedni annyiból. Ha máshogy nem, akkor veszek üres fuel barrelt. Egyébként ez egy jó módja annak, hogy pénzt szerezz a semmiből, hogyha egy goldból tudsz venni 3 üres ilyen fuel barrelt. Azt megtöltöd kint, és eladod 2 aranyért darabját. És akkor egy aranyból már van 6. 6-ból ugye van 3x6, vagyis 18, amivel már tudsz venni egy szavot, meg egészen fel tudod magad fegyverezni egy olcsó fegyverrel, meg egy táskával. De mivel itt még a régi trader rendszer van, ezért én tudok venni egy drágább fegyvert is, ami 4 arany. Meg tudok venni egy Coyote táskát, ami egy nagyon jó táska, itt a legjobb majdnem. Plusz egy Sava, ami egy nagyon jó kocsi egyébként. És előre is elhoppázott, micsoda. Azt egy roncs, azt hittem, hogy egy láda. Előre is elnézést kérek, hogyha hülyeségeket beszélnék, mert nagyon kell figyelni most a játékra, mert ez egy viszonylag népes szerver. És itt nem csak arra kell figyelni, hogy út, hogy vezetek, vagy ilyesmi, hanem például, hogy hol látok mozgást, ilyesmi. Hogyha láttam volna valamit, de nem tudom. Szerintem az semmi. Na mindegy. Ez viszont egy nagyon szép kezdés volt, hogy leéledek ott egy kocsi, és már jövök is. Elég szép éledés volt. Ó, ez viszont egy még szebb kezdés. Ugye látjátok. Azt nem tudom, hogy mit csinálnánk én egy helivel, de az biztos, hogy nagyon hasznos dolog lenne, hogyha lenne egy helikopterem.
az lehet, hogy valaki kempeli, mert ez egy viszonylag forgalmas út. Ja, valószínűleg le van zárva, de azért megnézem. Viszont az egyik ablaka sérült. Nem, nincs lezárva, az milyen szerencse. Hát... mit is mondjak, megnézem, fel lehet-e vele szállni. Ha nem fog forogni, akkor jó. De forogni fog. Aha, forogni. Hopp. Hát ezzel nem megyünk sehova innen. Majd max később visszajövök és megjavítom. Ahogy látjátok, ez a szerver elég jó, de egyébként nem értem, mert ez tegnap még nem volt ilyen. Tegnap én még helikoptert nem is láttam ezzel a szerveren. Viszont ami a videó után majd rá fogok kérdezni, hogy kijavították-e már ezen a szerveren az építkezést, mert ugyanis annyi volt a hibája, hogy amikor elkezdtem lerakni, akkor mindig kidobott a lobbyba. És utána, amikor elkezdtem építeni, nem tudtam visszajönni, mert mindig, amikor visszaléptem, ledobott rögtön a lobbyból. Vagy befagyott a játék. Úgyhogy ha ezt kijavítanák, akkor annak nagyon örülnék, mert akkor még lényegében egy sátrat le tudnák rakni, vagy egy falat, vagy valamit. Remélem ezt 2 aranyért lehet eladni, mert akkor már tudnák venni magamnak egy olcsóbb kocsit, a legolcsóbbat, mondjuk egy Ladát. Azt hiszem, ez a Bossziznál van és válna. Igen, itt van. 2 arany, ez az. Abból tudok venni magamnak egy olcsóbb kocsit már. Legyen loot, én azt szeretném itt, de nincs. Hát akkor viszont folytatjuk a szokásost, hogy veszünk egy kocsit, nagy reptér ugye. Én azt hiszem, hogy most nem egy Gazt fogok menni, hanem egy Ladát. Mondjuk egy fehéret. Vehetnék Golfot is, mert ebből benne van az a... lényegében minden szerveren benne van a Golf, de az egy eléggé jól kinéző kocsi, de nagyon béna. 3 aranyért mondjuk megér.
Kilútolom a nagy repteret és utána be is fejezem a videót, mert eléggé hosszúra nyúlik a videó. És ez még csak az első rész végül is. Tudom, hogy vehetném hosszabbra is, de sajnos az internet kapcsolatom nem teszi lehetővé, mert így is 7 meg 6 FPS-en van, úgyhogy veszem a videót. Így egy szóval nagyon kevés lootot fogok találni. Tudom, hogy ez nem egy nagy probléma, mert úgyis fel tudom hozni magam, hogyha nem videózom. De szeretném bemutatni nektek például, hogy milyen a jó loot egyszer. És akkor majd külön elindítok egy videót, mikor jó lootot találok. Jó. Egyébként ezt sokan mondták már, hogy nagyon szerencsétlenül vezetek a Daisy-be. Mindjárt rá. Nem. Én most rá is kérdezek arra, hogy megcsinálták a építési rendszert. Szerintem mindjárt csak 5-en kérdeznek vissza, hogy miért mi volt vele, de nem tudom. Most lenne egy sledgehammerem, be tudnám mutatni, hogy milyen a bányászat a Daisy-be, de nincs. Sajnos. Hoppá. Most én szépen állítom a motort. Kocsi hangot hallottam a sajátomon kívül. Ha erre a szerverre szeretnétek majd feljönni, akkor kiírom a videó alá a szerver IP-t, meg a nevét. Mivel most még nincsen fegyverem, ezért nem szívesen keverednék én PvP-be, de ha kell, akkor egy M9SD-vel is harcba szállnék, de azért annyira profi még nem vagyok, majd nem is leszek szerintem. Na, mit találunk itt? Semmi, az egy bő dolog itt. Nem
apa ide visszajövünk majd, mert itt mindig szokott éledni loot. Hát nem mindig, de sokszor találtunk itt nagyon jó fegyvereket. Most csak mondok egy példát, például MK17 SD Sniper. Ide azért szoktam mindig előbb benézni, mert hogyha itt van a loot, akkor a barakba is lesz. Ó, egy kerék. Hasznos dolog errefelé. Nem biztos, hogy lesz loot, de van. Ó, itt valami érdekes lesz, egy Makarov szerintem. Tudom, hogy több mint a játékosok fele itt hagyná, ja, 19-11-es. Ó. Játékosok fele itt hagyná a Makarov SD-t, pedig az egy nagyon jó fegyver zombikkel. Hát most zombikkel mivel akarnak menni? PDV-vel, vagy? Jó, hát ezért nekem megérte mondjuk bejönni, de valaki szerint nem. De annak nagy valószínűséggel igaza van. Mert elég béna loot volt. Hát reméljük a másik baraknál, meg a tűzoltóságnál majd több szerencsém lesz, de... Az ott egy gazlimó. Ugyanúgy két aranyos kocsi, de... akkor is jobb alada egy kicsivel. Nem az alakja miatt, hanem... a sebessége meg gondolom le is van zárva. Igen, mert túl jó állapotú. Aki már látott ilyet, az ugye tudja, hogy ezt ki is lehet nyitni. Ez egy supply crate, amiben általában fegyver nem nagyon szokott lenni, de annál több töltényt találni benne. Nem milyen normál fegyverekhez, hanem most például nincsen crowbarom, igen nincs. Úgyhogy nem tudom kinyitni, de körülötte is szokott lenni loot általában. Jó, majd a többit átnézzük később. Amint látom, az ott egy Bizon PP, igen, az is. Egyébként ez egy, hát nem egy nagyon jó fegyver, de hogyha lenne hozzá töltényem, akkor örülnék. Ez egy AK-74. Igen.
térkép az nincs általában nálam, most sincs. Azért a bizont hozom, nem az AK-t, mert a bizont többet ér most pillanatnyilag. Nem így taktikai szempontból, hanem pénzértékben. Ó, na ez egy jó találat. De a bizont is elhozom, ezért visszajövök később. Egyébként kifejezetten, hát nem mondom, hogy utálom, de nem is annyira kedvelem az M16-os féle fegyvereket, meg az M4A1-eseket. És ez azért van így, mert kicsi az átütő erejük. Jó, nem kicsi, de nem olyan, mint egy AKM. PvP fegyvernek megteszi. Egynek. Király egy antibiotikum, meg remélhetőleg egy igen. Hát ez nem az, amit én szerettem volna, de... Én egy AKM tára számítottam, mert azt szeretnék venni, hogyha eladom a bizont. Oha. Ez itt egy ugyanúgy eszátár. Egyébként ez alapul a Magnum egy egész jó fegyvernek bizonyult mesterlövész puskát terén, de nem használnám úgy nyílt terepen például. Ennél a zombinál általában combination lock szokott lenni néha, mikor nagyon nagy szerencsénk van. Igen, most élet le a loot itt, ugye, mert az előbb itt voltunk és nem volt semmi. Most viszont már van. Adott egy revolver, na ezek még itt. PDV. Nem lett volna olyan nagy hülyeség elhozni, de most már mindegy. Na. Elég bénák most itt az első barakban a lootok, de másodikban biztos jobbak lesznek. Igen, például egy ilyenre gondoltam. Most már nem kell táska, de ezt muszáj lesz felvennem, úgyhogy... Óha. 3 headshot, 4 golyó. Ezért profi még nem vagyok annyira, úgyhogy elő is kell vennem az M16-osom. Egyébként ezt az M16-os bírom a legjobban az összes M16-os közül. Nem azért, mert olyan pontos, hanem azért, mert lehet vele ilyet. Nem mint hogyha többi van, de ebben lehet a legjobban. Ó, most még jobb. Ott is van egy fegyver, egy Lienfield, hogy jól. Szerencsétlen vagyok ahhoz még. Nem veszem fel a Lienfieldet ahhoz, hogy kinyírjak pár zombit, de muszáj lesz ellőnöm egy tárat még. Igen. Jó.
máska még így a semmiből is. Nem a legjobb, de elmegy egynek. No, ennél mi lehet? Bandage. Nem 24 lőszer egyébként, avval nagyon profin tudok mesterlövészkedni M24-jel. Ennél lesz valami. Heatpack. Nem kell. Tudom, hogy csinálhatnám úgyis, hogy lopakodok, de nem nagyon kedvelem a lassú lopakodást. Ennivaló. Semmi. Azt nem tudom micsoda, szerintem egy GPS vagy valami ilyesmi. Nem valami tár lesz. Ja, ó! Ezt elhozom. Ez, hogyha kifogyna az M16-os. Egyébként ez azt is előrejelző, hogy így járt valaki. Ó, ez 2 arany. Ott egy bizon már is. Ugye 10 arany. Ja, már remegek. Nem tudok vele annyira célozni. Jó, inkább crosszerral. Tudom, hogy nagyon bénán lövök most, de csak azért, mert remegek. Például, hogyha nem remegnék, akkor ennyi lenne egy zombi. De van painkillerem. Ezt is elhozom, mert az M16-os egy nagyon jó fegyver lényegében, amit szeretek is használni. Jó, inkább egy AKM-re bíznám az életem, mint egy M16-osra, de azért ez is elmegy egynek. Ja, elfelejtettem elővenni a tárat. Ó. Egy ATV. Ja, nincs nyitva, gondoltam. De azért, mivel rendes vagyok, de ez most hogy csak a videóban, hogy más szokott olyat, hogy például szétlövő a kerekét. Na, én nem vagyok olyan. Én, hogyha tehetem, akkor az egészet szétlövöm. De most nem. Mert ugye egy táram van. De ha 2 lenne, már szétlőttem volna, úgyhogy mindegy.
Jó, hallom, valaki lő rám. Mert koppant az estés töltény. Na, én is szoktam leállítani a kocsimat, így biztos, hogy lesz loot. Emellett a mögöttem lévő olyan garázsféleséget is meg szoktam nézni. Ha most találnék egy M60-ast, akkor nagyon örülnék. Attól, hogy itt nem látunk semmit, attól még nem kell... Opla, na ezért. Mert hogyha így idejövünk, akkor mit találtam? Már is van loot itt a föld alatt is. Ha van loot, csak elég béna. One, two, three. Ó, most meg fog ütni, nem ütött meg. Zombik ellen egyébként a bizon a legjobb. De csak közelre. Na, ez egy nagyon jó kis loot. Ez a kolyottáska ugye, ami a legnagyobb, a második legnagyobb, mert az epokban a Large Gun meg a legnagyobb. Ezzel 4 aranyat spóroltam, hogy nem hoztam el ugye. Nem költöttem el a pénzemet arra, hogy vegyek egy táskát magamnak. És most csak bekapcsolom, hogy van most már Night Vision-om, egy szóval az összes zseblámpát el is dobálom.
a videó elején megemlítettem, hogyha bárki szeretne csatlakozni a MH-hoz, vagyis a magyar hardcore-osokhoz, az nyugodtan írjon a videó alá, vagy kommenteljen, vagy bármi, csak jelezze nekünk, hogyha akar csatlakozni. Majd megadom az e-mail címem erre. Ha valaki tud szervert készíteni Daisy Epochra, az csinálhatna egyet, vagy megmutathatná, hogy kell. Mert szeretnék már régóta a csapattal egy saját szerver, de eddig nem nagyon sikerült, egy NoCD-set, ha lehet. És ha tetszett a videó, akkor nyugodtan kommenteljetek, iratkozzatok fel a csatornára, vagy ahogy szeretnétek. Ha lenne pár nézőnk, akkor majd elkészítem ugye a videó második részét is. Egyenlőre ennyi lett volna, hogy hogyan is néz neki egy szerveren az indulás, de hát tudom, hogy ez most egy nagyon jó indulás volt, hogy a kocsi mellett élettem nagyjából. Nem mindenkivel szokott előfordulni. Majd egyszer azt is bemutatom, hogy milyen a nehéz éledés. Most ez a könnyű éledés formája volt. A következő videóig is viszlát mindenkinek, és jó szórakozást kívánok a Daisyhez. Viszlát!